Erdélyi asszonyok. Az erdélyi asszonyokban török vér van, s némi tatár. Ha csókolnak, legalább 150 év behódolást kérnek, s vért. Drága bátori Annák, katák, betlen katák, honnan hadban elvesző férfiben ennyi élet, ha már széltörte napraforgó szártól is megrendül, s keres ezred végen szízzuhatagos költőket 150 éves kukoricásokban. Annák Borissa férfiaké, tündérkertünk skelet minden fűszer számával fűtötte konyhátok vérünk. Zsuzsannák, katák, erzsébetek, könnyű véretek hevíté kandallóit Erdély rideg kővárainak, tárt szellem óvó szárnyat elpárolgó melege fölé. S ontotta mélyetek Kárpát-medencébe a magyart. De most már elég. Ezer éves vén vagyok, nevemben némi Árpád-házi kondenszcsíkkal esengbe kérlek, hagyjatok meg pihennem. Legalább 100 esztendőre előre megtermékenyítettelek benneteket. Szüljetek szorgalmatosan, s neveljétek föl a kis bitangokat. Ha napkorszak jő, hő elszívóakká, ha jégkorszak, jéghátán is megélhetőek ki. Asszonyaim, erdélyi asszonyok, cigány szeretők, örök fél, negyed zsidók, örmények, szászok, románok, magyar utódokat szülő székely magyar asszonyok, hódoltam eleget, sokasodjatok. Hüvelyk lábújjam a lyukas az okni, lehúzom, kitérdelt ladrágom, levetem, borítsa mezítelenségemet, barna, vörös szőke, vízes és zuhatak hajatok, s legyenek áldottak lassú, kereső útra induló újbegyeitek, míg ezer évek húrjai játszva örökké valóvá zendítik a pillanatot. Asszonyok, drága Kárpát-medencét benépesítő erdélyi asszonyok, a világ öt égtájáról ideér borzongat csókotok. De ezer év, 150, sőt, már 55 év is sok. Annyi vész után hódítanék még, de már csak hódolok.